Jaj, de szép tiszta lesz ez a turpi ma reggel megint. Bár szerintem ő ma aludna egy kicsit, ha hagynád. Fogadjunk megint nyakra mész, komám. Persze, persze. Szegény turpi. Bár úgy nézem, jól esik neki még így is a pucolgatás. Csupa szeretetből megrákcsáljuk kicsit turpikát, igaz? Nagyon szereti. Kicsi dobozban már nem fértek el együtt? Nagy lovak vagytok.